Apa, csukd már be a kaput. Nyuszi. Mama, gyere már ki! Menjél, simogasd meg, A Mira. kapu nyitva van, Mira még bent van. Simogasd meg a nyuszit, Mira. Kapd el a Hát nyuszit. kicsukod be. Hol a nyuszi? Előbb van. már meg az ajtót nincs becsukva. Simogasd meg. Ott van a Mira? Nincs itt. Nincs ott, Mira, csak a nyúl. Jó van akkor. Na, gyerünk. Jaj! Simogassátok már meg azt a szegény nyulat. Adjad már békén, hagyj egyen Tessék. már. Hozzá neki füvet. Egy kis serét hozzá a marról. Adjam is meg a kis nyuszi nézőmet. Az is jó. Dobd oda a nyuszinak, Mira. Ügyes vagy. Mindjárt tatahoz. Bebe, na. Nyuszi. Na, kibaszunk vele. Az anyja jó is. Próbáld meg, Mira, megsimogatni. Menj oda lassan. Lassan, óvatosan. Nyuszinak ad oda, jó? Húzzad már tata azt a füvet, mert már adod a Mirácskának. Mira, adjál Nyuszinak füvet. Nézd csak. Tessék, adod a Nyuszinak. Jaj, a két ujjá. Vidd oda a Nyuszinak. Lassan vigyed neki, jó? Egy nagyot adjál neki. Ezt a nagyot adod neki. Ne érd meg. Beszélsz meg. Úgy kell, oda kell adni neki a füvet. Ott van még a lábadnál, Mira, azt add oda neki. Ott van a lábadnál a fű, látod? Adod a Nyuszinak füvet. Bebe. Ügyes vagy. Megcsimóztad. Rászalad. Mira, mondjad a Nyuszinak, hogy gyere ide. Mondjad neki, gyere. Mondja neki nyusz-nyusz. Látod, eszik? Nézd csak, hogy eszik. Majd mindjárt kihagyjuk a másik. Mondjad a Nyuszinak, hogy gyere. Gyere, gyere. Adjál neki füvet. Várjál. Gyere, gyere. Jön a másik. Na. Másik ott jön mindjárt. Ahol jön? Nézd. Anyád gyúrbanságbe vagy valamit csinál. Nem mész innen? Na, Jussi, simogasd meg. Jó Isten, itt hogy... Szarba vagytok? Na végre. Mindjárt jönnek mama után. Fogd meg, Simogasd meg. fogd meg. Fogd meg. Csak azért is fogd meg. Az bátrabb. Látod, eszi a füvet. Adjál neki füvet, tessék. Fog. Fogd meg, azt adjál neki füvet. Azt mind add oda a Nyuszinak. De ne úgy, vidd oda hozzá. Az is jó. Viszel neki kukoricát? Vigyázzál, ne essék. Ki jössz? Jövünk?